Üdvözlet mindenkinek itt az infobubble.hu weboldalon. Ebben a videóban az Izrael-Irán háborúval fogunk foglalkozni. Megnézzünk néhány további hírt, illetve az, hogy mi is az, amit számunkra jelenthet ez a közeljövőre, vagy akár a távoli jövőre nézve, milyen hatással lehet ez a mi életünkre, vagy Európára, akár gazdaságilag, akár katonailag. Mielőtt nekivágnánk ennek, megkérnék mindenkit arra, hogy lájkoljátok, illetve osszátok meg tartalmainkat, melyeket megtalálhattok Infobubble, illetve Yahoo útja néven a TikTokon, Instagramon, YouTube-on, Facebookon, valamint weboldalainkon, és ha hasznosnak, értékesnek találjátok munkánkat, akkor támogassátok azt, köszönöm azoknak, akik ezt megtették eddig. Halleluja! Kezdjük a hiradó.hu cikkével. Izrael következő lépésétől függ, lesz-e háború Iránnal? Szeifo Omar, a forrongó Közel-Keletről. A Hezbollahot ért izraeli válaszcsapás után Irán lépéskényszerbe került, hiszen a Libanonban tevékenykedő síta szervezet a perzsa állam által támogatott proxy hálózat égköve. A kifejezés maga proxy, érdemes ezzel kezdenünk és megismerkednie mindenkinek, ez egy személy, aki hatalommal rendelkezik azért, hogy egy másik ember vagy egy más érdekében vagy helye cselekedje. Amennyiben a Hezbollah, ez a terror szervezet, ez a Libanonban tevékenykedik, és ez egy proxy hálózatnak az égköve, az pontosan azt jelenti, amiről beszéltem mindvégig, hogy a Hezbollahot Irán az. Nyilván ez nem egy titok, de ugyanezek a szervezetek megvannak az Egyesült Államok kezében, az Egyesült Királyság kezében, Franciaország, Izrael kezében. Minden országnak léteznek ezek a proxy szervezetei. Amit mondtam múltkor, mint a Balek koncepciója. Ezek azok, akik a balhét elviszik, akikre lehet mutogatni, hogy ez a Hezbollah volt, ez volt, ez az volt, ez az Al-Qaida, ez az Iszlám Állam, ez az IRA. Teljesen mindegy, hogy kire gondolunk. Ezek a terrorszervezetek gyakorlatilag proxy szervezetként működnek az őket irányító államok kezébe. Szakértők szerint Irán nem érdekelt a konfliktus magasabb szintre emelésében, hiszen gazdasági válság sújtja. Szerinte ez csak egy kötelező reakció volt, hogy Irán Izraelre zúdította ezt a masszív rakétatámadást azért, hogy likvidálták ezt a Hamas vezetőt. Mint fogalmazott, a totális háború kirobbantása nem áll Irán érdekében, ráadásul a térségben levő azon arab országoknak, amelyek korábban már kiegyeztek Izraellel, szintén nem áll érdekében a válság eszkalálása. A szakértő ide sorolta Egyiptomot, Jordániát, az Ábrahám egyezményt aláíró országokat és Szaúd-Arábiát is, amely szintén szeretne békét kötni a zsidó állammal. De nézzük, hogy mit mondanak a nagyokosok az Egyenes Beszéd című műsorban. Kezdjük a legfrissebbekkel, mi történt itt tegnap este óta, hol tartunk most? Nem tud senki semmit, legalábbis azon a szinten, ahol ők vannak, vagy ahol mi vagyunk. Pusztán azok az információk jutnak el hozzánk, amelyet el akarnak juttatni hozzánk azok, akik kontrollálják az információt, illetve akik a dolgok menetét irányítják. Kíváncsi lennék, hogy mennyire egyértelmű mások számára az, hogy csak próbálják folyamatosan korbácsolni fel a kedélyeket, illetve alattunk lényegében emelik a hőmérsékletet, szépen lassan főznek meg minket ebben a képzeletbeli kondérban, amiben vagyunk. Jobban belegondolva abba, ami történik a világban, hogyha megnézzük a különösen azokat a nagyobb csomópontokat, vagy gócpontokat, amik mindenkit aggasztanak, úgy, mint a klímaváltozás, a gazdasági nehézségek, illetve a gazdaság összeomlása. Most már talán egyre többen értik azt, hogy a populációval is hatalmas problémák vannak. Emellett az úgynevezett globális ellátólánc problémái, az üzemanyag, különösen a fűtőanyag, az élelmiszer, a vízhiányok, most már a háborús helyzetek mindenhol. Ez egy összehangolt akció, ezt nem olyan egyszerű megszervezni. Persze erre mindenki rájött, hogyan lehetséges ezt világviszonylatban megoldani. Pontosan ugyanúgy lehet megoldani világviszonylatban, mint ahogy a McDonald's képes ugyanazt a hamburgert és ugyanazt a sült krumplit, vagy legalábbis igen hasonlót ahhoz előállítani minden egyes országban, ahol dolgozik. Senki nem kérdőjelezi meg azt, ez egy összeesküvés elmélet, hogy a McDonald's ezt képes megcsinálni. Nem, egyszerűen csak így működik a logisztika. Pontosan így lehet irányítani az egész világon az információt és az eseményeket is, ahogyan irányítanak egy franchise.
Amennyiben adótok 1%-ával támogatnátok munkánkat, megtehetitek a Yahoo útja egyesületen keresztül, technikai számunk 2594, minden egyéb adatot megtaláltok Infobubble, illetve Yahoo útja weboldalainkon, valamint ennek a videónak az információs sávjában, és köszönjük azoknak, akik ezt megtették eddig. Amennyiben a teljes videót szeretnétek látni, az infobubble.hu, illetve a yahooutja.hu weboldalainkon ez elérhető. Köszönöm mindenkinek a figyelmet, remélem hasznosnak találtátok ezt a videót, hamarosan találkozunk, addig is minden jót és halleluja!